Szevasztok! Itt vagyunk az Iron and Wind Go Beyond főhadiszállásán, és kijöttünk kipróbálni Ausztriának az útjain, porosabb útjain a 3 nagy motorját a KTM Husqvarna GazGaz cégnek. Szerintem marha jól néznek ki, aztán hogy hogyan mennek, azt majd meglátjátok a kis videó podcastunkból. Cső! Szevasztok, itt vagyunk a Dachstein lábánál, és lenyomtunk egy pár napot ezekkel a mocikkal. Az elején nem volt kifejezett koncepció, hogy miért ezeket a motorokat hoztuk el, aztán elkezdtünk rajta agyalni, hogy ha már így alakult, akkor így mi lehet ebben az egészben az érdekes. És ahogy így járattuk az agyunkat, akkor így, és most ránéztek, akkor azért úgy nyilván egyből kiderül, hogy ez egy közös cégnek a különböző terméke, az, hogy most hogyan van brandingelve ebbe, szerintem ne is menjünk bele. Ami nekem érdekes volt, és én a veterános szekcióból jövök, nem is annyira a háború előtti, inkább a háború utáni motorok korából, illetve azokat gyűjtöm meg, azokat ismerem jobban, de ezeket is természetesen teszteljük, meg nyüstöljük. És az jutott eszembe, hogy amikor ez az egész motorozás mondjuk a 70-es, 80-as években egy ilyen, gyakorlatilag egy ilyen high peak-ét élte meg, akkor mi volt az a célközönség, aki ezeket a motorokat vitte, vagy mi lehet az? Lehet, hogy tökre nem érdekes, de számomra eléggé izgalmas. De azt gondolom a Nordenről, hogyha kicsit közelebb sétáltok hozzá, és megnézitek az alapdizájnt, és talán beugrik nektek egy picit az első Honda Transalp, gyakorlatilag az egész vonal vezetésével azzal, hogy így feljön a fejidom, nyilván ezek az ilyen kerek visszapillantók. Valaki azt is mondta a KTM-nél, hogy ők ezt lehet, hogy nem hivatalosan, de egy fű alatt egy ilyen klasszik, ilyen Dakar vagy ilyen Tour Endurónak is nevezik. Egy kicsit hozták ebbe, belerakták ezt az egész ilyen vintage életérzést. Gyakorlatilag nekem abszolút úgy néz ki egy picit, mint egy ilyen Transalp, és a Transalpot kik vitték akkoriban? Azok, akik így azt gondolták, hogy elmennek túrázni, de nem kell hogy letépjék a fejüket, kényelmes legyen, relatíve optimális legyen a fogyasztása, legyen jó hangja, hogyha azért kimegyek a terepre, akkor tudjon olyan dolgokat, hogy én túlélek vele egy patakátkelést, ezt is ki is próbáltuk, nyilvánvalóan túlélte, tehát nem kell azért túldimenzionálni. Szóval nekem ez egy ilyen modern idők Transalpja. Ezen sokat vitáztunk, hogy ez most jobb egy Transalp, vagy nem jobb egy Transalp. Nyilvánvalóan sokkal jobb abban a tekintetben, hogy ez egy modern motor. És benne van már az a tudás meg tapasztalat, ami a 80-as évek óta eltelt, és a gyár hajlandó volt belerakni. Én azért mindig ilyen rossz májúan felteszem a kérdést, hogy mi az, ami tényleg fejlesztés, és mi az, ami pedig így áldozatául esett így ennek a CSS menedzsmentnek, hogy miért sor 2, és a többi, és a többi. De egyébként nincs vele baj. Szerintem az ilyen egyszerű és átlagos felhasználók, ez egy nagyon jó motor, tele olyan kis részlettel, amire öröm ránézni. Tényleg gusztusos az egész motor. Én azt gondolom, hogy tetszik az édesapámnak is, aki egyébként transzalpozik per pillanat, meg tökre benne van a lehetőség annak is, hogy egy fiatalabb generáció is megkedvelje ezt a motort. Belerakták design szempontjából. Egyébként jó tudni, hogy ezt is a német Kiska Design tervezte, úgyhogy azért látszik is, hogy úgy dolgoztak rajta eléggé. Az új Norden nekem nagyon nagyot ütött, nekem baromira tetszik. Az előző videóban már említettem, a Yamahás videóban, hogy nagyon szeretem a kereklámpákat, és itt ennél nekem baromira bejön, hogy nem egy ilyen túl technózott valami vonalat gyártott bele a Husqvarna, hanem tényleg megkapott egy kereklámpát, egyszerű, de mégis látod, hogy ez egy új motor, teljesen technó az egész, baromi jól néz ki, van ilyen kis ködlámpánk is, tök jól néz ki az egész. Szóval, ahogy Levi is mondta, ez egy modern Transalp, vegyítve úgymond technós modern elemekkel. A Husqvarna ezt a motort egyértelműen túrázásra, felfedezésre szánja, valahogy
az ötvözése ennek a másik két motornak, mert tényleg baromi kényelmes, el tudsz vele menni ugyanúgy két fővel csomagokkal, el fog bírni, de mégis le tudsz vele tévedni terepre is, már alapból most Pirelli Scorpion gumikon van, baromira beváltak nálam ezek a gumik amúgy terepen is, ilyen nehéz motorokkal is, szóval mondhatjuk, hogy ez egy összfér, egy modern köntösben, mégis retro elemekkel, így tényleg elnyerheti azoknak is a tetszését, akiknek nem tetszenek ezek a nagyon technós vonalak, mint például a KTM-nél. És nekem, kipróbáltam mind a három motort, és nekem kezelhetőségben ezt tetszett a legjobban, mert nincs olyan magasan a kormánya, és az egész üléspozíció is olyan jó vele menni, olyan nagyon érzed a súlyát, nagyon jó döntögetni még ezekkel a gumikkal is, és pont az az erő ebben ez a 900-as blokkal, hogy egyszerűen tényleg nem tudsz vele meghalni, főleg, hogy ebben is benne vannak azok a menetbiztonsági rendszerek, amik a KTM-ben. Ugyanúgy van kipörgésgátlónk, ABS-ünk, minden kütyű, de közben tényleg kezelhető marad, és azt mondom, hogy akár még ilyen első nagy motornak is beválhat annak, aki ilyet keres, mert abszolút egy nagyon, nagyon kezes bárány az egész motor. Amit már sokszor említettem, az a küllős kerék, nekem nagy kedvencem a küllős kerék, és nálam ez abszolút pozitív, hogy nem alukerekeket kapott ez a motor, hanem küllőseket. Az egész dizájn szerintem ezzel adja ki, ez a klasszikus Tour Enduro vonal. Részleteiben is amúgy ezt tetszik a legjobban, ez a színkombinációs nagyon ütős lett szerintem, és vannak egy kis részletek, amik valahogy a nagyon minőségi motorérzetét keltik. Például ez lehet, hogy hülyeségnek hangozhat, de itt van ez a tankbetöltő kis nyílás, ami tök jó, hogy így felkattam, tök jó a hangja is, meg az egésznek jó érzete van. Nagyon jó ez a kis tablet, ami nem lett az a nagy lapos tévé, hanem tényleg ízléses, minden látszik rajta, mindent megmutat, és egyszerűen tök jó az egész. Nagyon szépek a LED-es lámpák, és nekem a hátsó lámpa az egyik kedvencem ezen a motoron, és pedig sokaknak nem tetszik, mert azt mondják, hogy egyszerűen nem idevaló, de mert hogy már látták más Husqvarnákon is, de szerintem baromira kiadja. Szóval elindultunk innen, ezzel mentem én a legtöbbet, és az egyik kolléga Cimbora pedig eljött ezzel a legnagyobb, per pillanat a legnagyobb egyhengeres gázgasszal. És azért nyilvánvalóan a kettő nem ugyanaz a kategória, ennek ellenére lenyomtuk ugyanazokat az utakat, és mondanom sem kell, ugyanannyira élveztük a kanyarokat, tehát hogy nem volt vele gond. Itt is elmehetünk abba az irányba, hogy jó, de most akkor ezen a gumiabroncs, meg az ülésnek a magassága, meg egyébként olyan kemény, mint egy gördeszka. Ja, én azt mondom, hogy a három közül, kicsit ott azon a végén lehet látni, ez a leghuligánabb. Nekem az is bejött volna, hogyha mind a hárman egy ilyen motorral megyünk el, és ezzel nyomjuk végig ezt az Alpok túrát. Van benne egy ilyen klasszikus vagányság nekem. Én azt mondom, hogy ha az volt a Transalp, akkor ez akár a 70-es éveknek is nem azt mondom, hogy a design szempontjából azt a hangulatot idézi, de hogy átjön az, hogy a 70-es években megszületett az igény az ilyen poros utakon való átfirkálásra, és akkor megcsinálta a Yamaha például a TT500-at a postás motorjából, az XT500-ból, és tök nagy sikereket ért el vele. Ott is egy henger van, 500 köbcenti, nyilván akkoriban zero elektronika, egy ilyen durva motor, nekem szerencsére van egy, úgyhogy tapasztalatból tudom mondani, hogy azért jól lehet vele veretni terepen, független attól, hogy egy csomó minden már elavult rajta, de én azért úgy szeretem, meg jó a hangulata. Ebbe azért bele van pakolva egy csomó olyan tudás, ami szintén, ahogy már említettem volt, azóta eltelt. Ezzel kapcsolatban még valamit mondott ez az illető ismerősöm, és nem tudom, hogy akinek ez egy áthallás, hogy ez a GAZ felirat, ami azért, nem tudom, nekem soha nem tetszett ez a márkanév, kicsit olyan bénának tartom, hogy azt mondja valamire, hogy húzd a gáz, de igazából mitől jobb egy Honda, vagy egy nem tudom, egy Husqvarna, ami meg egy faluról van elnevezve. Ettől függetlenül olyasmi, mint egy ilyen, főleg ebben a pirosban, mint hogyha ez lenne a motorok Supreme-je, csak GAZ felirattal.
marha jó kis gép, ilyen bankrablós, tehát hogy felpakolod rá a cuccokat, azt mész, nem kellenek rá dobozok, ez tényleg benne van az a leegyszerűsített. Miért motorozol? Azért motorozok, hogy így eljussak valahova, aztán ott majd valami történjen, egyébként meg, hogyha nem aszfalton megyek, át kavirnyáljak földútra, azt is tudja. Igazából egy ilyen ultimate motor, nekem nagyon tetszik, most már úgy egyre jobban nyilván el kell telni egy pár napnak. Talán a fejidom, amin én design szempontjából egy kicsit változtatnék, az eléggé commerce, de igazából kit érdekel, ez egy kurva jó kis gép. Ha megnézitek a hivatalos videókat, ők is ezzel promotálják ezt az egész brandet, hogy ez tényleg arról szól, hogy érezd jól magad, legyetek együtt a haverokkal, családdal, bárkivel. És akkor, hogy erről a motorról is beszéljünk pontosan, ez a GasGas ES700-as, ez egy igazi utcai enduro. Honnan ismertük a GasGast? A trial bringákról, a cross gépekről. Most a GasGasnak az a célja, hogy kimerészkedjenek a közútra is. És ez szerintem a legjobb, amivel kezdhetnek, mert ez egy baromi jó motor. Hát nem nagy titok, hogy igazából ez egy 690 enduro, piros műanyagokkal, de igazából a GasGas azért veszik az emberek, mert a heritage vonal miatt. Szóval, hogy régen volt GasGas, akkor most is tudnak venni. Akinek régen volt GasGas, az most is tud GasGasszal járni, akár közúton is most már hivatalosan. Biztos furán hat ez a három motor egymás mellett, és hogy itt vagyunk az Alpokban, és itt túrázunk. Én is féltem kicsit, hogy ez a motor hogy fogja tudni tartani a tempót ezeken a szerpentineken, de Péter barátunk nagyon szépen, hát mindig ő ment elől, és alig bírtuk utolérni ezzel a két motorral, mert egyszerűen annyira jól kezelhető aszfalton is. Erről is lesz majd a csatornán sisakamerás felvétel, ezt is csekkoljátok le, lent lesz a leírásban. Egyszerűen brutál jó, nagyon könnyen kezelhető, még ezekkel a TKC-80-akkal is, nem tudom, egyszerűen tényleg akkora meglepetés volt, hogy nem is találom most hirtelen a szavakat. Szóval ez egy utcai enduro, viszont benne van már minden, ami amúgy akár egy túramotorban is lehetne. Megvan ebben is ugyanúgy a gyorsváltó, lefelé is, fölfelé is, van benne ABS-ünk, traction controlunk, amit tudunk kapcsolgatni, kikapcsolgatni, így most akár mehetünk offroadozni is bátran. Egyszerűen tényleg minden benne van ahhoz, hogy akár hogyha nagyon bevállalós vagy, elmenj vele több 100 kilométert is, már hogyha bírod ezt a kemény ülést, de azt mondom, hogy aki ilyen motort vesz, az szeret bulizni, és annak nem fog fájni a feneke egy hosszú túra után sem. Alapvetően ilyen, hát nem is tudom, most pontosan 70 lóerő környékén van ez a motor, de ez is mindenre elég, ugyanúgy lehet vele előzgetni szerpentineken, egyszerűen sehol nem volt lemaradásban senki ezzel a motorral. Tényleg egyszerűen egy baromi nagy meglepetés volt ez az egész számomra. És igazából azért is keresem a szavakat, mert ahogy Péter barátunk mondta, ez egy nyers motor, igazából látsz mindent, ami benne van, azt mondtam, ki lehet kapcsolni, és ennyi igazából az egész, ránézel, és tudod, hogy mi ez. És akkor itt van hát ez már nehéz hasonlítani valami klasszikus motorhoz, nyilván ez a túragép, a Muraközi nagy ló. Igen, hát ez azért, hogy mondjam, tervezés, technikai szempontból ebben mindent belepakoltak, amit szerintem az asztalon találtak, meg amit jónak gondoltak. És ha csak a dizájnt nézem, és most elvonatkoztatok a technikától, és azt mondjam, hogy jó, fogom a barátnőmet, felültettem hátulra, és lemegyünk Trieszbe kávézni, én ezt abszolút vállalhatónak tartom. Mindig bele fogunk tudni kötni, hogy de hát ez egy kurva drága motor, és igazából rohadtul nem az én, hogy most mondjam, általam említett korosztálynak van készítve. Most az áraktól vonatkoztassunk el egy picit, úgyis abban a turbulens világban élünk, hogy minden egyik percről a másikra lett rohadt drága, lassan egy tábla csokoládé is megfizethetetlen áron fog futni, úgyhogy tök mindegy, hogy ennek a motornak most per pillanat mi az ára. Beszélgessünk inkább csak a feelingéről, meg szerintem egy nagyon-nagyon
nagy kérdés, nem csak nekünk, hanem úgy, aki ezzel a témakörrel foglalkozik, hogy jó, oké, mondjuk megvették ezt a motort azok, akik már eljutottak az anyagilag életben oda, hogy ezért ennyi pénzt kiadjanak egy hobbira, de valójában azután, hogy ők megunták ezt az egészet, vagy egész egyszerűen csak le fogják rakni a lantot, akkor utána kijön olyan érdekes, hogy hol vannak a fiatalok ebből az egészből, mert egyébként a design az előremutató, az visz előre. Mindig próbálkozik. Ezeknél a kis gyártóknál azért úgy jelen van az, hogy próbálnak belerakni apait, anyait, mert fel kell venniük a versenyt azokkal, akik aggregátortól a fülemfarkáig mindent legyártanak gyakorlatilag egy év alatt, ha akarják, ha nem. És ugye ők gyakorlatilag a KTM-nek nagyon rá kellett menni arra, hogy olyan motorokat csináljanak, amik jól szerepelnek versenyeken, ha más nem, illetve van bennük valami igazából tényleg jövőt kereső cucc. De például az egy nagyon király dolog, hogy ő még azon kevés gyártók között van, aki gyárt V-blokkot, és egy elég jó. Hát most vagyunk itt 4. napja, és én túlnyomó részt ezzel a motorral mentem. És azt tudni kell rólam, hogy nekem korábban nagyon nem tetszett a KTM. Nekem nagyon becsípődtek a 70-es, 80-as évek, és nagyon nem tudtam hova tenni a KTM-nek a dizájnját. Egyszerűen túl techno, túl diszkó volt az egész, nem tudtam hova rakni, viszont ez egyben egy pozitívum is, mert teljesen eltér a többi brandtől, amiket amúgy látsz az utcán. Mindenhonnan felismered, akár 500 méterről is felismered, ha jön veled szembe. Ez a fejidom, meg minden, az egész felépítése. Ez a motor speciál úgy néz ki nekem, mint egy ilyen nagy szteroidos darázs, vagy egy fürkész darázs, vagy nem tudom, hogyha megnézitek a fényszóróját, az egész kiállását, nekem teljesen olyan, mint egy darázs. A KTM-ben, ezen az Adventure vonalon, ez a max, amit tudsz venni. Ebben benne van minden, ez a legerősebb, és én az elején féltem is egy kicsit, mert bár sokat mentem erős motorokkal, de ez valahogy mindközül úgy a legerősebbnek tűnt, és kellett is amúgy azt hiszem, hogy a 3. napon kezdtük azt beszélni, hogy igen, most már érzem, hogy kell ezzel menni ezzel a motorral, mert azt néztük most éppen, hogyha egymás mellett állt a 3 motor, ennek van a legmagasabban a kormánya, viszont nagyjából ennek van legalacsonyabban az ülése. Ezért az ülés pozíció, de kicsit ilyen, hát nem is tudom, hogy ilyen cruiseres, shopperes, nem tudom jól mondani, de és talán ebből kifolyólag egyszerűen hozzá kellett szoknom, hogy kell kanyarodni ezzel a motorral. Én alapvetően adventure bike-okhoz szoktam, Transalp, Tourer BMW, blablabla, szóval nem állt távol tőlem ez a vonal, mégis ez az erő, meg az üléspozíció, egyszerűen hozzá kellett szoknom, hogy tényleg hogy működik ez az egész, meg hát nyilván, hogy uralni tudjam ezt a rengeteg erőt, mert 160 lóerő, vagy minden, szóval brutál. Technikailag benne van minden, egyszerűen, hogyha nem kapcsolsz ki semmit, akkor nem tudsz vele meghalni, mert megcsinál mindent helyettel, szóval, hogyha elfékezed magad, akkor össze tudod szedni, és alapból a menetstabilizációs, vagy ez a menetstabilizátoros rendszere, az ESP, kipörgésgátló, minden, annyira finoman működik, nem csak úgy elveszi a gázt, hogyha beüt a szar, hanem nagyon szépen finoman, egyszerűen valahogy olyan, mintha így átlökögetne a kanyaron, hogy egyszerűen, hogy jó, ezt most elrontottad, de megmentelek, és hogy érez kicsit, hogy azért most szar van, de hogy azért ügyesen megoldottad, nekem ez volt az érzésem. Szóval nagyon finoman működik, teljesen hülyebiztos, és hogyha nem szoktál ilyen erős motorokhoz, akkor hát azt javaslom, és ha ilyet veszel, akkor azt javaslom, hogy jó ideig ne kapcsolj ki semmit rajta, mert be tud ütni a baj. A csatornán megtaláljátok ennek a motornak is a sisakkamerás felvételét, azon is látszik már az a irgalmatlan erő, amivel tol ez a motor, tényleg mint egy elektromos mozdony. Brutál, mindenre elég, ahova nem is gondolnád, oda is be tudsz férni vele.
minden futómű, egyszerűen nem is akarom elsorolni őket, mert minden fönt van róla már mindenhol, egyszerűen csak ez a motor, ez így ahogy van, ez őrület. Az egyetlen dolog, ami nekem furcsa volt, próbáltam mindenféle gyorsváltós motort mostanában, nekem a váltója egy kicsit nyers volt. Elég nagyokat üt, váltásokkor visszafelé is és fölfelé is, és tényleg inkább ez a 7-8 ezeres fordulat, amikor úgy nagyjából kisimul a váltási érzet, de akkor már nagyon mész. És ja, nekem ez volt az egyetlen negatívum, illetve az index kapcsoló, amire 2 nap kellett, hogy rájöjjek, hogy tudom kioldani az irányjelzőt. Igazából, amit Levi is mondott, hogy ez a motor tényleg egy iszonyat, ez is egy huligán motor, ugyanúgy, mint a GasGas, és valahogy fura belegondolni, hogy akik ezt a motort megveszik, azok már igazából nem vágynak erre a fajta huligánságra, mert ők csak arra vágynak, hogy felrakják a 2 oldaldobozt, a hátsó doboz, felültetik maguk mögé a feleségüket, és ez szépen, mint egy mozdony, tényleg elviszi őket bárhova, és pedig ebben a motorban sokkal több van, tényleg ez akár pályára is simán ki tudod vinni. És nekem abszolút ez a motor átbillentett abba a fázisba, hogy elkezdtem szeretni a KTM-et, és értem és érzem már, hogy miről szól az egész. Tehát minden Isten igazából, akkor végignézitek ezt az egész palettát, itt van a 3 motor, van egy sorkettőnk, egy egyhenger, meg egy V-blog. Mind a 3 motor lehozta az egész túráról, tényleg az egész túrával kapcsolatban azt, ami jó a motorozásban. Ilyen tekintetben nem fogom azt mondani, hogy azzal sokkal jobb volt menni, vagy ezzel sokkal jobb volt menni. Iszonyatosan élveztük ezt a 3-4 napot, tökre jó idő volt, bejártuk a környéket, és mind a 3 motorban jó volt az, amit ő pluszban tud, vagy amit ő másképp tud. És nekem ez tetszik nagyon a motorozásban, hogy mindenki meg tudja találni a magának valót, ami az ő szubjektív, nem tudom, világképéhez a legjobban passzol, mind dizájnban, mind teljesítményben, mind az egész, nem tudom, karakterisztikájában, és de közben pedig van egy ilyen egységes, ilyen összhangjáték, hogy a motorozás mitől jó? Attól jó, hogy így a bukosakkal egy kicsit befut a szél, és mesélted a történetedet, hogy wow, hogy vettem be azt a kanyart, merre mentünk föl, és a többi, és ez nekem például baromi nagy örömet okoz, amikor látod azt, hogy mások a saját motorjukkal mennyire élvezik ugyanazt a kanyart, amit te azzal a motorral, ami a te feneked alatt van.